Sziasztok! Mivel elég sok gép és berendezés és egyéb teszt és bemutató videó van a csatornámon mostanában, néhány hozzászólásban megkaptam, hogy most már tiszta teleshop lett a Rack'n'Roll YouTube csatorna, és ennek kapcsán időszerűnek láttam, hogy beszéljek nektek egy kicsit arról, hogy egyáltalán hogyan működik a YouTube-on az ilyenfajta együttműködés a cégekkel, és hogy miért gondolom én azt, hogy ezt teljesen őszintén és a esetleges negatív dolgokat is mindig a videókban elmondva lehet jól csinálni, és miért csak úgy szabad csinálni. Hogyha érdekel, hogy mi a háttere az ilyen jellegű videók létrejöttének, akkor tarts velem ma is. Így a legelején szerintem azt fontos kijelenteni az ilyen jellegű teszt és termékbemutató videókkal kapcsolatban, ami az én csatornámon is több van, hegesztőberendezések, lítium-vasfoszfát akuk, elektromos bicikli, meg még egy csomó minden, hogy egyrészt, hogyha magamból indulok ki, én azt gondolom, hogy ezekre szükség van, ugyanis én is, hogyha valamit venni akarok, akkor hogy a fenébe tudnék máshogy tájékozódni. Nyilván utána szoktam nézni Google kereséssel is, de a legtöbb információt egy olyan YouTube videóból tudom szerezni, ahol valaki kipróbálta azt a terméket, és keresek általában egy olyan csatornát, ahol megbízok abban, hogy a valóságot fogják arról a dologról mondani, erre a megbízhatóságra még visszatérünk, és megnézem ott, egyrészt ugye képben mindenhol oldalról meg fogják nekem mutatni ezt a terméket, másrészt meg kiderül, hogy ténylegesen amikor azt valaki kézbe fogta, neki milyen véleménye volt róla, és így nagyon sok információt lehet róla szerezni, és én azt látom egyébként az én ilyen jellegű videóim egyrészt a nézettségéből is, másrészt a visszajelzésekből is. Sokszor előfordul, hogy olyan üzenetet is kapok valakitől, akár a videók alatt, hogy megvette és köszöni, hogy elkészült ez a bemutató videó, mert így legalább ki tudta választani, hogy melyik az a termék, ami neki megfelelő lehet. Szóval én a visszajelzések alapján is azt gondolom, hogy ilyen videókra szükség van. Arra pedig, hogy teleshop vagy nem teleshop, azt tudom mondani, hogy hát ugye a teleshopnak van egy olyan fontos lényegi tulajdonsága, hogy ott, amit ott reklámoznak, az mindig tökéletes, az mindig minden szempontból kifogástalan, és az a legeslegjobb, amit csak meg lehet venni az adott termékkategóriában. Hát nálam viszont nem így van, hogyha megnézed a videóimat, akkor láthatod, hogy nálam nem mindig minden tökéletes, hanem igenis benne vannak a videókban azok a dolgok is, amikor valaminek mondjuk a pozitív tulajdonságai mellett vannak kevésbé jó, vagy negatív tulajdonságai is, meg hogyha valami akár ténylegesen szar, akkor az is benne van a videóban. Hogy csak néhány példát mondjak, én a Vevorral most már több mint 2 éve kapcsolatban vagyok, és ilyen 20 és 30 közötti különböző termékük volt már nálam tesztre, bemutatóra, és összességében azt tudom mondani, hogy a Vevoros cuccok általában jók, árértékarányban pedig nagyon jók szoktak lenni. Például a hegesztő berendezéseik hát legalább egy kategóriával több képességet, tulajdonságot nyújtanak ahhoz képest, hogy mennyibe kerülnek, de azért az ő termékeik között is voltak olyanok, amivel nem voltam maradéktalanul elégedett, még árértékarányban sem. Például az egyik első termék, ami tőlük érkezett, egy száraz nedves szőnyeg és kárpit tisztító volt, és hát gyakorlatilag az a doboz kibontásakor újonnan már több helyen rozsdás volt, meg olyan technikai megoldásai is vannak, amit szerintem lehetett volna jobban csinálni, és ez benne van a videóban is természetesen. Vagy például nemrég volt tőlük egy Molnár kocsi, amivel kapcsolatban szintén több problémám volt, tehát volt olyan teherviselő elem, ami műanyagból van, szerintem az nem lesz tartós, meg voltak benne olyan csavarok, amik az első összerakáskor lenyírták a saját magukról a menetet, meg ilyenek, tehát így azt sem tudtam úgymond nyugodt szívvel ajánlani, sőt a videó végén el is mondom, hogy hát én azért annyiért, mert ráadásul az nem is egy olcsó termék volt, annyiért nem tudom ezt ajánlani megvételre. Vannak ilyenek, sőt olyanok is vannak, amikor ti nem is tudjátok meg, hogy egy termék szar volt, mert a videó nem is kerül be. Ugyanis hogy történik egy ilyen teszt videónak az elkészítése? Az esetek 90-95%-ában az történik, hogy
engem cégek keresnek meg, hogy ők szeretnék, hogy az ő termékükről készüljön bemutató videó, és hogyha én csinálnék ilyet, akkor ők küldenének egy terméket, hogy arról tudjak bemutató videót készíteni. És a legelső, az nekem mindig az első, mielőtt bármibe belemennénk, az mindig az, hogy leírom nekik, hogy oké, beszélhetünk róla, de azt a legelején tisztáznunk kell, hogy én mindenképpen ki fogom ténylegesen próbálni azt a terméket, és mindent el fogok róla mondani, amit gondolok, hogyha az negatív, akkor azt is el fogom mondani a videóban, és ha nekik ez így oké, akkor beszéljünk egyáltalán bármi másról, akkor lépjünk tovább. És volt már nem egy olyan, ezeket ti nem is tudjátok meg, mert ugye azokról a márkákról, termékekről onnantól kezdve nem is készül videó, de volt több ilyen, akik itt az elején azt mondták, hogy hát az úgy nem, mert akkor ők szeretnék majd először megnézni a videót, aztán majd ők eldöntik, hogy mit kellene benne kijavítani, ha én olyasmit mondtam, ami nekik nem tetszik, meg ilyesmi, és akkor innentől kezdve így el szoktunk itt búcsúzni, hogy nem, ez a részemről ez így nem oké, én vagy megcsinálok egy videót, ami erre gondolom, és aztán nekik az vagy tetszik, vagy nem, vagy pedig akkor itt búcsúzzunk el, és hát volt már több ilyen cég, akiknek így nem is készültek videók, mert ők azt mondták, hogy akkor nekik ez így nem oké. Az más kérdés, hogy aztán utána ugyanezek a cégek más YouTube csatornákon megjelenhetnek, akik hát nem biztos, hogy mindenki úgymond hát ennyire szigorúan áll ahhoz, hogy neki mindenképpen a valóságot kell valamiről elmondania, de mindegy, ebben nem menjünk bele, meg semmiképpen nem is akarok itt most csatornákat sorolni, de hát vannak azért a magyar YouTube-on valóban olyan csatornák, ahol hát nagyon sok minden szép és jó, és semmivel nincs probléma. A lényeg, hogyha egy cég ezek után azt mondja, hogy oké, nekik ez így oké, mert ők bíznak a termékükbe, és azt gondolják, hogy az jó, és nyugodtan oda merik adni, hogy én őszinte véleményt mondhassak róla, akkor ezek után szoktunk tudni tovább lépni, megnézem a termékeket, az alapján általában már van, hogyha olyan termékkategóriáról van szó, mondjuk hegesztőberendezésről, amivel az kapcsolatban már azért volt jó pár a kezemben, már azért kialakul egyfajta vélemény, és aztán a használat során meg persze kijönnek akár az apróságok is. Hát csomószor volt olyan, például weboros hegesztőgéppel kapcsolatban, és ahogy mondtam, azok szerintem árértékarányban kiemelkedően jók, de hát azért volt olyan, hogy ők is egyébként szinte minden tulajdonságában nagyon jó géphez adnak egy ilyen összehajtogatható, szart sem érő, semmire való hegesztőpajzsot, ami használhatatlan, az benne is van a videóban, vissza tudod nézni. Elmondtam, hogy nem méltó egy ilyen szart adni egy ilyen jó géphez. Előfordul ilyen is, hogy vannak ugye egy jó terméknek is negatív tulajdonságai, de olyan is volt már, hogy egy több százezer forint értékű napelemes rendszerhez való inverter volt nálam, el is készítettem róla félórás, teljesen részletes videót, egy hétig be volt kötve a rendszerbe, üzemelt, nagyon részletesen leteszteltem, és hát volt néhány kifogásom vele kapcsolatban, a rendszeremben lévő deje inverterrel összehasonlítva, és hát ezeket el is mondtam a videóban, és a cég, aki ezt a rendelkezésemre bocsájtotta, azt mondta, miután átküldtem nekik a videót, hogy hát ők vagy legyek szíves ezeket a negatív, valójában nem negatív, mert ez volt az igazság, tehát nem tudtak belekötni, nem volt semmi olyan, ami ne felelt volna meg a valóságnak, de nekik nem tetszett, hogy úgymond ezek a nem csak pozitív dolgok benne vannak a videókban, hogy vagy ezeket szedjem ki, vagy akkor ők nem szeretnék, hogy ez a videó megjelenjen, és hát így is lett. Annak ellenére, hogy elkészült a videó, ti ezt nem fogjátok soha látni, mert nem került adásba, mert ők nem akarták, hogy mondjam, ők inkább azt szerették volna, hogy csak kizárólag a pozitív tulajdonságai jelenjenek meg a videóba, de hát ez nálam ez nem így működik. És elmondom, hogy miért nem. Hát egyrészt, amit mondtam, hogy én magam is szoktam YouTube videókat nézni, amikor mondjuk egy termék vásárlása előtt vagyok,
És nagyon fontos a számomra, hogy meg tudjak bízni abban a csatornában, mert igazából szart se ér egy YouTube videó, hogyha nem tudhatod, hogy ténylegesen abban igazat mondanak. Egyáltalán semmi értelme úgy megnézni. Csak akkor van értelme, hogyha elhiszed, hogy amit ott hallasz, az tényleg igaz, mert az alapján fogsz tudni megalapozott döntést hozni. Én a személyes életemben azt vallom, és ez nem egy szándékos döntés, hanem egyszerűen én ilyen vagyok, hogy engem egyszer lehet átverni az életbe. Ez azt jelenti, hogy nekem nem egy, hanem jó pár olyan ember van az életemben, akivel bármilyen jó viszonyban is voltam, amikor kiderült, hogy egyszer szándékosan egy fontos dologban átvert, onnantól kezdve nekem az az ember nem létezik. Mert én ezt nem tudom megbocsájtani, és ugyanezt várom el másoktól is. És mivel én így gondolkozom, ezért én a saját videóimban sem gondolom, hogy ez máshogy tudna működni, mint hogy ténylegesen a valóságot mondom el nektek. De hogy még egy érvet mondjak emellett, egy YouTube csatornának alapvető érdeke is, hogy igazat mondjon a nézőinek. Hiszen én a ti bizalmatokat is egyszer tudom eljátszani. Most gondolj bele abba, hogyha én valamiről a valóságtól ellenkező dolgot mondok, az mennyire hamar ki tud derülni. Hogyha én egy terméket felmagasztalok, feldicsőítök, miközben az egy szar, és a csatorna nézői közül többen megveszik, akkor szerinted mennyi idő múlva lenne tele az én üzenőfalam, meg a Facebook oldalam, meg a mindenféle csoportok azzal, hogy az én csatornámon nem szabad elhinni, amit mondok, mert össze-vissza kamuzok. Ez az ilyenfajta negatív hír eszméletlenül gyorsan terjed. Ezt egyszerűen én azt gondolom, hogy egyetlen egy YouTube csatorna működtetője sem engedheti meg magának, hogy átverje a nézőit, mert az nagyon hamar kiderül, és a csatorna elveszti a hitelességét, onnantól kezdve az nincs értéke, hiszen én azt gondolom, hogy az én csatornámat nagyon sokan azért nézitek, mert megbíztok abban, hogy amit én mondok például egy termékről, vagy amikor én csinálom a saját dolgomat, most idén például egy pincét fogok építeni a házhoz, meg a napelemrendszert is bővítem, meg persze nyilván ennél még kisebb dolgok is jönnek egy csomók, amikor azokat megcsinálom és elmondom, hogy szerintem hogy kell, akkor én azt mondom el, hogy szerintem az hogyan a legjobb, próbálom a képességeimhez mérten a lehető legjobbat adni a számotokra, és ugyanez a helyzet a teszt és termékbemutató videóknál is, hiszen még egyszer mondom, egyszerűen egy csatorna a saját sírját ássa meg azzal, hogyha átveri a saját nézőit, mert utána, hogyha ez kiderül, akkor elveszíti a csatorna a hitelességét, és onnantól kezdve nem fog érni semmit. Természetesen nyilván az is bent van a pakliban, hogy tévedni, nyilván én is tévedhetek. Volt már olyan, hogy egy információt nem jól tudtam, és azt utána ki is javítottam hozzászólásban, amikor valaki megjegyezte, hogy valamit esetleg nem jól mondtam, mert nem jól tudtam. Nyilván ilyen előfordul, de ezek nem, tehát ezek nem szándékos ferdítések, a tévedni emberi dolog. Igyekszem mindig a lehető legjobban utána nézni a dolgoknak, meg nagyon sok mindenről már azért van egy elég nagy rálátásom, például a hegesztőberendezések kapcsán, de természetesen ezzel együtt tévedés előfordulhat. De ez egy egészen más kérdés, és az ilyen jellegű kritikákat szívesen, vagy javító szándékú hozzászólásokat szívesen is fogadom, és helyt is szoktam neki adni, hiszen ez a csatorna azért van, részben azért van, hogy gyakorlatilag a nézőknek egyfajta segítséget nyújtson, és sok esetben van az, hogy még akár én is tudok plusz információt szerezni a hozzászólásokból, vannak sokan olyanok, elő szokott fordulni, hogy egészen hosszú hozzászólásokat írnak emberek, ezt köszönöm, mert ebből mindannyian tudunk tanulni, hiszen vannak olyanok, akik tényleg évtizedek óta hegesztők, mondjuk, hogy megint ehhez a témához térjek vissza, és sokszor volt már olyan, hogy nagyon jó ötleteket, tippeket vagy tanácsokat írtak le hozzászólásban. Ja, és még valami. Én nem vállalok el mindent. Látom azt is, hogy vannak olyan csatornák, ahol nem nagyon válogathatnak, hanem ide nekem bármit, ami jön.
Én mindig meg szoktam nézni, hogy az az adott gyártó, az az adott termék kategória, vagy az az adott termék, az egyrészt beleilleszkedik-e ennek a csatornának a tematikájába, vagy egyáltalán az én érdeklődési körömbe. Tehát most nemrég például fejhallgató bemutató videó is volt, azzal együtt, hogy előtte én nem sok, régebben volt néhány hifivel, zenehallgatással kapcsolatos videóm, de alapvetően a csatorna egészéhez képest nem sok ilyen jellegű téma volt, de ettől függetlenül ez engem személyesen érdekel, ez a személyes életembe illeszkedik, hiszen tényleg beszereztem fejhallgatót, és tényleg ezeket használni akarom, tehát vannak ilyenek, ami egyszerűen azért kerül csak a képbe, mert ugyan a csatorna témájában eddig nem volt, de egyébként engem személyesen az életem során érdekel, vagy ilyen volt nemrég, karácsonyra kaptam a feleségemtől egy íjat, és készítettem hozzá egy ilyen céltábla tartó állványt, és nem tudom, hogy a jövőben lesznek-e IS-kodós videók, majd meglátjuk, eddig még ilyen nem volt, ez egy új témaként jött be, azért, mert tulajdonképpen az életemnek a része. De jellemzően inkább az van, hogy vannak olyan témák, az itthoni barkácsolás, ezen belül is a fémmegmunkálás, fűrészgép, fúrógép, főleg a hegesztőberendezések, amivel kapcsolatban van már egy jó pár éves tapasztalatom, és ezekben a témákban úgy gondolom, hogy nagyobb biztonsággal fogok tudni nektek értékelhető véleményt mondani egy berendezésről, mert a témában már elég sok mindennel találkoztam. Meg vannak olyan témák is, amikkel pedig azért foglalkozom, mert úgy gondolom, hogy ez nagyon aktuális mostanában, ilyen például az elektromos járművek, mint a roller vagy a bicikli, meg ilyen a lítium-vasfoszfát akuk, amikkel kapcsolatban én igazából a napelemrendszer, saját napelemrendszerem kiépítése mentén kerültem, de aztán azóta jó pár cég látta más cégek termékeit az én csatornámon, és úgy gondolták, hogy ott, ahol már az ember találkozott, igazából nem is számoltam össze, de szerintem legalább 20 lítium-vasfoszfát akku volt most már nálam az elmúlt 2 évben, különböző márkákból, különböző méretben, feszültség és kapacitástartományban. És nyilván a cégek is azt gondolják, meg szerintem a nézők is, hogy amikor valaki már nem életében először találkozik egy adott terméktípussal, akkor arról egy relevánsabb és megalapozottabb, nagyobb rálátást tükröző véleményt fog tudni mondani. Tehát csomó ilyen van, ami meg azért kerül be a csatornára, mert van már vele kapcsolatban tapasztalatom, és ezért úgy gondolom én is, meg úgy tűnik, hogy a cégek is úgy gondolják, hogy egy megalapozottabb véleményt fog tudni egy olyan youtuber mondani egy adott termékről, aki már találkozott jó pár cuccal abból a kategóriából. Szóval így jönnek össze nagyjából a termékek, és ahogy mondtam, engem legnagyobb részt a cégek keresnek meg, sok esetben aztán nem lesz belőle semmi, sokszor meg amikor meg tudunk állapodni abban, és ők el tudják fogadni azt, hogy itt őszinte véleménymondás lesz, akkor tovább tudunk lépni. De mostanában szerencsére több céggel kialakult már olyan viszony, hogy most már úgymond kölcsönösen javasolhatunk egymásnak termékeket, vagy akár projekteket. Az egyik például ilyen a Wattcycle akkugyártó, akiknek egyrészt nagyon jó minőségűek a termékeik, másrészt nagyon rugalmasak olyan szempontból is, hogy legutóbb például én javasoltam nekik, hogy a lakókocsimba szeretném bővíteni egy nagy 314 amperórás akkura az akkukapacitást, és ehhez kapcsolódóan tudnék egy jó bemutató videót csinálni, hiszen onnantól kezdve ténylegesen ezt akarom használni a lakókocsiban, és így valóban egy akár hosszabb távú véleményem is lesz vele, és ők azt mondták, hogy ez szerintük jó ötlet, és így belementek, de a Vevornál is volt már több ilyen, hogy most legutóbb például, és ezekről bár így elspoilerezhetem, hogy mikről jönnek a jövőben videók, mert itt vannak már nálam a gépek, csak most, hogy -9-10 fok van ottkint, nem tudom róluk megcsinálni a videókat. Náluk például az volt a deal, egy Semus nevezetű
kapcsolattartó van, akivel a Vevornál szoktam levelezni, és megírtam neki, hogy idénre az a tervem, hogy egy pincét fogok építeni a házam mellé, és ehhez például egy betonvibrátort, egy nagyméretű gyémántkorongos betonfűrész gépet, és majd a pince belsejének, az ajzatának a burkolásához pedig egy csempevágót nagyon jól tudnék használni, és így egy ilyen valós körülmények között egy tényleges, igazi építési munka során ezeket jól be tudnám mutatni, és ő azt mondta, hogy oké, ugyan általában úgy szokott lenni, hogy ő aszerint szokott termékeket javasolni vagy ajánlani, hogy mi az, amiből éppen nagy raktárkészletük van és szeretnék eladni, de azt mondta, hogy neki ez az ötlet tetszik, hogy ténylegesen olyan termékeket küldjön tesztre, amiket aztán én valóban jól fogok tudni használni, és így egy valódi, megalapozott véleményt fogok tudni mondani róla. Tehát vannak olyan cégek, akikkel már itt tartunk, akikkel van egyfajta ilyen kölcsönös jó viszony, egy olyan együttműködés, hogy tényleg ilyen kölcsönös javaslatokkal működik, azzal együtt, hogy ahogy az elején mondtam, a Vevornál volt több olyan termék már, amiről megmondtam, hogy az nem éppen, szerintem nem nagyon jó, vagy vannak nem túlzottan jó tulajdonságai is, de látod, vannak cégek, akik ezt el tudják fogadni, és egy hosszú távú jó együttműködést ki lehet alakítani. Ez az ideális szerintem mindenkinek, mert az ő termékeik ténylegesen valóban bemutatásra kerülnek, és hogyha én azt gondolom, hogyha ti nézők azt látjátok, hogy én azt használom, és azért egy ilyen pinceépítésnél egy betonvibrátor is elég sokat lesz használva, hogyha a végére is az lesz a véleményem, hogy ez egy jól működő dolog, akkor azt hiszem, hogy az már tényleg egy megalapozott vélemény. Tehát szerintem a hitelességnek ez is része, hogy ahogy mondtam, ugye nekem belső késztetésem is van arra, meg másokkal szemben elvárásom is, hogy őszinteséget kapjak, meg hát, hogyha tényleg valami rendesen ki van próbálva, arról lehet utána valódi véleményt mondani. Na, nagyon sokat beszéltem, hogyha valaki ideig meghallgatta, akkor elismerésem. Örülök, hogyha volt, akit ennyire érdekel ilyen mélyebben is, hogy hogyan működik ez az egész terméktesztelő, termékbemutatós, de szerintem egy érdekes dolog, meg azért gondoltam, hogy erről beszéljek, mert nem biztos, hogy mindenki ténylegesen érti vagy átlátja, hogy ezek hogyan működnek, és hogy miért gondolom én azt, hogy csak is őszinte véleménnyel lehet hosszú távon, vagy őszinte véleménnyel szabad hosszú távon egy YouTube csatornán megjelenni. Nálam továbbra is ezt várhatjátok, hogyha tetszik, amit itt hallottatok, akkor kérek egy lájkot, hogyha várjátok a következő videóimat, és még valamiért nem lennétek feliratkozva, akkor iratkozzatok fel, nyomjátok be a csengőt is, hogy értesítést kapjatok az új videókról, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!